Gondolom ti is kíváncsiak vagytok arra, hogy hogyan is alakult 2014-ben az Automotor és Tuning Show. Erről is beszámolunk 8 webizódon keresztül, de legeslegelőször nézzük meg, hogy hogyan is épült 2014-ben a Tuning Show. Sziasztok! Mi az Alfa Romeo standot építettük itt kint ezen a csodálatos rendezvényen. Magyarországon először itt látható a mögöttünk is jelenlévő Alfa Romeo 4C, ami a legújabb Alfa Romeo modell. Supercar kategóriában egy nagyon erős és nagyon könnyű autót épített az Alfa Romeo, ami annyira sikeres, hogy gyakorlatilag egy mostani vevős megrendelésnél minimum másfél évet kell rá várni. Jelenleg az Alfa Romeo modellpalettájában 3 gépkocsi szerepel, illetve 3 modell szerepel. A legkisebb az Alfa Romeo Mito, a következő az Alfa Romeo Giulietta, és hát az utolsó az Alfa Romeo 4C, de ez egy teljesen külön világ idézőjelben. Ilyen sportos, ennyire jól vezethető és ilyen erős, könnyű autót az Alfa Romeo nagyon-nagyon régen épített. Végre visszatért a középmotor és a hátsó kerékhajtás, és ennek az Alfa Romeo hívók nagyon örülnek. A karosszériára gyakorlatilag alig tartalmaz fémet, ez egy kompozit anyagból készült szénszálas anyag, ezért ilyen könnyű, 895 kg. Emellé egy 240 lóerős turbomotort szerelt a gyár, és így lett 4,5 másodperc alatt gyorsuló gépkocsi, ez a sportautó gyakorlatilag. Mi népszerűsíteni szeretnénk az Alfa Romeo márkát, mert gyakorlatilag az új modell erre nagyon-nagyon alkalmas lehet, és úgy látom, hogy így az érdeklődők, illetve a közúton is mióta megjelent ez az autó, mert egy pár próbakört már lehetett vele tenni, azóta gyakorlatilag nagyon a figyelem középpontjába került, és én azt gondolom, hogy ez egy nagyon jó alkalom arra, hogy itt meg lehessen nézni már mindenki számára ezt az autót. Out the corner of my eye, I saw a pretty little thing approaching me. She said, I never seen a man who looks so all alone. Could you use a little company? Durván 5 hónappal ezelőtt alakult maga a klub.
Ez egy baráti társasággal indult, magán az AMTS-en idén debütálunk, évről évre járunk találkozókra, hogy megismerjék minket az emberek, megismerjék az autókat. Ami stílus mi igazság szerint képviselünk, hogy megtartsuk magának az autónak a gyári jellegét, úgymond OM Plus-ba építjük az autókat. Most jelenleg a standon 12 autó látható, ők úgymond már az alaptagjaink, de folyamatosan bővülünk. Múlt évben az egész autó mattfehérre lett fóliázva, Citroen C4 VTS felnikkel, azóta teljesen átalakult, Volkswagen Macadamia fényezést kapott, egyedi első-hátsó lökhárítókkal, lámpákkal, motortér színre lett fújva, egyedi ültetést kapott, Lexani kromfelnikkel, feszített gumival, osztókörmódosítóval, gyári bőrbeelsőszet Angliából, csomagtérbeépítés, nagy hifivel, durván ennyi. A saját autóm, egy 1989-es Mercedes 124-es, 8 éve került hozzám, azóta rengeteg felnéz színváltozás volt, jelenlegi állapotban mattfehér fóliázást kapott, airride rendszer, Rotifor BLQ felniket, motortérbeépítés, csomagtérbeépítést, utastér át lett alakítva, lámpák át lettek alakítva, teljesen egyedi megoldás általában rajta minden. Itt látható a Skoda Super B, múlt évhez képest nagyon megváltozott, teljesen új fényezést kapott, egyedi megoldásokkal, az autó airride rendszerrel rendelkezik, egyedi felnikkel, szinte minden találkozón más felnivel, rengeteg díjat kapott már maga az autó. Szeretjük a tuning autókat, szerettük volna megmutatni, hogy mi is vagyunk már. Igaz, még nagyon gyerekcipőbe jár a klubunk, de nagyon szeretnénk megmutatni, hogy mi is itt vagyunk, és ebből szeretnénk persze a hagyományt teremteni. Starts to shine, and I see it burn when you bring me sunlight. Is it all you need to feel this heat? To feel like everything's all that you dreamed? Is it all too much? Did you get enough? Does it set on fire all the things that you touch? And it fills me up, and it starts to shine, and I see it burn when you bring me sunlight. And it starts to shine, and I see it burn when you bring me sunlight. And it's all you need to feel this heat, to feel like everything's all that you dreamed. A 2014-es Tuning Show-n az importőrök is megmutatták magukat, és termékpalettáik közül, illetve autóik közül azokat a típusokat hozták el, amelyek valamelyest egy kicsit kilógnak a sorból. Most vagy a lóerők számában, vagy a karosszériában, vagy motorikusan, vagy épp technikai újdonságok terén. Egy biztos, az importőrök is kitettek magukért és megmutatták azt, hogy miben nagyok és miben erősek.
első webizód lassan-lassan véget ér, ebben a gyönyörű nyereményautóban ülök, amely mikor ti ezt látjátok, már valakié, egy kicsit emiatt sárgulok is az irítségtől, de gondolom ti is jól érzitek magatokat, és most puskázok, mert hogy a következő webizódunkban igen, bemutathatjuk azt, hogy a Scirocco hogyan épült 2014-ben a Tuning Show-n, valamint veletek együtt ellátogatunk és egy kis összefoglalót készítettünk a jármű történeti kiállításról.